Nagy szeretettel köszöntök mindenkit, aki itt az éteren keresztül követ bennünket, illetve a Porkály Gyöngyi YouTube csatornán vagy Spotify-on újra ránk csatlakozott, vagy erre a csatornára, ami számomra egy különleges pillanat, hiszen évvégehez közeledünk, ugye 2025. decemberében készítjük most ezt a podcast felvételt, amelynek ez alkalommal vendége lesz Beke Sándor barátom. Szia, Sanyi! Szervusz, Andy! Sanyi pszichológus, és azért mondtam, hogy egyfajta állomás az életemben, mert kezdtük az évet februárban egy olyan találkozással, amelyet én kívánok sokaknak, mégpedig a találkozásnak azt a formáját, amikor érzed, hogy valami közös munkátok van, belevágtok, és annak apropóján van egy megérzésed, amire a másik ember is rá tud csatlakozni, ebből aztán születik valami olyan történet, amivel lehet segíteni másoknak. Azt, hogy az életben miként, meg hogyan tudunk segíteni egymásnak, azt nagyon gyakran észre sem vesszük, tehát, hogy milyen pontokon egy-egy kérdéssel, egy-egy figyelemmel, vagy csak csenddel tudunk figyelni. Mi ezt ugye hónapokon keresztül követtük el, és mind a Porkály Gyöngyi YouTube csatornán elérhetőek ezek a podcastek, amely 22+2 részben tekintett át a nácizmussal kapcsolatos tényeket, tévhiteket. Na de, ebben a beszélgetésben én arra lennék kíváncsi, hogy benne lennél hogy mint pszichológussal is, mint emberrel, mint édesapával beszélgetnék, megragadnánk azt a lehetőséget, hogy ha már ennyi ideje együtt dolgozunk, és ennyien követnek bennünket, akkor beszélgessünk egy kicsit rólad is. Jó, állok. Ugye én több mint 6 éve készítek beszélgetéseket, és ebben volt sok portrébeszélgetés, voltak generációs beszélgetések, illetve egy ilyen szakmai sorozat, mint amit veled is elkövetünk, és hát egyéb iránt az ember, mint ahogy néha azt gondolja, hogy befejez dolgokat, és lehet, hogy azzal nyit ki valami újat. Jelen esetben ugye mi sem tudjuk ezt úgy tűnik abba hagyni, mert folytatjuk állandóan valamilyen formában. Szóval én, ha folytatnám, akkor azt mondom, hogy benne vagy abban, hogy Beke Sándor ül itt velem szemben, és nagy szeretettel köszöntelek. Benne is nagyon szívesen ülök itt veled szemben. Ki volt ez az ember, aki úgy hívták, hogy Beke Sándor, és még nem volt pszichológus? Hogyan látta meg, értelmezte ezt a világot? Ha most előhívod magadban azt az énedet, akkor mit látsz? Ott van egy fiatal ember, tele tervekkel. Először is el kell mondanom, hogy a szüleimnek hála egy nagyon jó gyerekkorom volt, kiegyensúlyozott gyerekkorom volt, bár az az igazság, hogy nagyon rossz gyerek voltam, amit sokszor titokba tartottam. És azt hogy lehet titokban tartani? Úgy, hogy valahogy a szüleim nagyon figyeltek rám, meg nagyon szerettek, és hát egy-két ilyen csíntevést csináltam egyébként, és ezeknek úgy vége lett 16 éves korom körül. Mi történt Először is előtte két dolog vetett véget. Én valahogy a tínédzser korom valami olyan átalakuláson mentem keresztül, ami megmagyarázhatatlan volt, bár utólag lehet, hogy megmagyarázható. Ugye nagyon szerető szüleim vannak. Szerencsére ma is élnek, 83 évesek, és nem messze tőlem, és egy nagyon, nagyon nagy élmény átmenni hozzájuk, akik egyébként 60 éves házasok voltak most, és 65 éve ismerik egymást, és igazából egy töretlen párkapcsolatot látunk, ami nekem kapcsolati mintám is egyébként ebből a szempontból, és még ha az embernek helye közel sikerül is, vagy nem sikerül az életében. Az édesanyámnak köszönhetően minden szülőtől megkaptam ugyanazt és mégis mást. Ugye az édesapámtól tartást kaptam, műszaki szemléletet egyébként, az a meglepő, hogy én rengeteg mindent megcsinálok a saját két kezemmel, tehát valahogy furcsa, hogy az ember bölcsész meg próbál, a mélységekben elmélkedik. Nekem van egy nagyon gyakorlati oldalam, tehát én, ha kell, motort szerelek, autót, bármit otthon készítek, ácsolok dolgokat, összerakok, egy időben megtermeltem egy csomó mindent, tehát én nagyon tevékeny vagyok, nagyon szeretem a természetet, nagyon szeretem a kertet, és van egy nagy szenvedélyem, imádom a motorokat egyébként, és annak minden változatát. Na ez egy külön topik lesz, igen. És édesapámtól egyébként azokat a skilleket kaptam, amiben úgy gondolom, hogy egy férfinak rendelkezni kell, és a határozottságot is egy kos jegyű édesapám van, akinek minden más része az víz. Számomra egy nagyon jó és nagyon mély és nagyon hasznos kombó volt az életemben az ő jelleme. Soha nem voltak példaképeim. Úgy gondoltam, hogy az ember egyedi és megismételhetetlen, de bizonyos aspektusokból az apám a példaképem. Olyan jó érzés, amikor mindig szembesülök vele, hogy nem estem messze igazából. Az édesanyám egy nagyon mélyérzésű, mélylelkű nő, aki az a tipikus olyan anya, aki
bárki megy hozzá, vagy bárkit ismer meg, rajtam keresztül, testvéremen keresztül bárhogyan, egyszerűen olyan mély szeretettel tudja fogadni ez az igazi tyúkanyó típus, aki mindig úgy vár minket, ahogyan egyszerűen az ember egy családi fészekbe megy. És ez nekem nagyon stabil háttér. És mindig azt érezte az ember gyerekként, hogy nagyon komolyan veszik. Akkor is komolyan vettek a szüleim, amikor még kisebb voltam. És egy csomó döntésbe, egy csomó témába kikérték a véleményünket. Erről már talán beszéltünk, és olyan érdekes volt, hogy akkor azt gondoltam, hogy én nagyon fontos és releváns véleményem van, de valahogy arra tanítottak, hogy minden számít. És az édesanyámnak Az én szlogenem egyébként is, és annyiban hadakasztalak már meg, mert ez egy nagyon érdekes dolog, amit mondasz, hogy nagyon meghatározó az életünkben, amikor azt érezzük, hogy fontosak vagyunk valahol, vagyis számít a véleményünk, számítunk. Ez konkrétan hogyan realizálódott? Felsejlik bármi olyan konkrét történet vagy pillanat, amikor valami történt, mert hogy azt mondtad, hogy megkérdezték a véleményedet, sok szülő elköveti azt a hibát, hogy megkérdezi a gyereke véleményét, és aztán nyilván a gyerek mond valamit, hogy ő azt gondolja, hogy menjenek, ne menjenek, szerinte ez kéne, az kéne, és aztán nem azt csinálják, nem így döntenek a végén. Ugye van egy ilyen elv is, ami szerint a gyereket, ha megkérdezem, hogy akkor hova menjünk hétvégén, én szeretnék menni az állatkertbe, majd elkezdem győzködni a gyereket, hogy figyelj, olyan klassz kiállítás van, hogy nem megyünk inkább oda, de közben én szülőként, felnőttként megkérdeztem őt, hogy ő hova szeretne menni, ő elmondta, majd a végén belemegyek szülőként vagy felnőttként egy ilyen alkudozásba. Tehát amire visszatérve, amit mondtál, azért ragadt meg bennem, mert az is fontos, hogy úgy érezd, hogy nem pusztán megkérdezik, hanem komolyan veszik a véleményedet, és amikor aztán elmondod. Mindig komolyan vették a szüleim. Tehát érted nagyon nagy dolgokba logikát. is. Ugye 4-en leültünk, és például annál a döntésnél, hogy az ember otthon cseréljen, építkezünk vagy ne építkezünk. Persze nyilván a szüleim azért alapvetően eldöntötték, de úgy érezte az ember, hogy az, amit mond, releváns. Megosztották velünk, tehát nem az volt, hogy a gyerekek rángatva voltak, és nem tudtak róla, hogy mi fog történni, nem mindig. Vagy ha valahová, tehát nekem nagyon szorgalmas szüleim vannak, a pártállam idején ugye nem voltak a pártnak a részei, mindig nagyon sok mindenért meg kellett küzdeni, valahogy mindig összehozták azt, amire szükségünk volt, és nagyon megmaradt bennem, hogy amikor mondjuk lehetőségünk volt nyaralásra, akkor mindig a döntést azért a kezünkbe adták, hogy van hogy 3 lehetőség hova. És akkor mi mondtuk, hogy ide, és akkor mentünk oda. Volt egy ilyen Szeged vagy Aktelek opció, erre is emlékszem gyermekkoromban. Igen, a szüleim komolyan vették, és mai napig is tudod, az a fantasztikus, hogy itt vagyok 53 évesen, és átmegyek a szüleimhez, és mindig megvan a késztetésem arra, hogy megosszak velük dolgokat. És még akkor is, ha én úgy érzem, hogy magamban valamit eldöntöttem, akkor is figyelembe veszem a véleményüket. Igen, akkor is jól esik talán a megerősítés. És nekik is jól esik, nekem is jól esik, és megmaradt ez a viselkedésünk oda-vissza. Tehát most ellentetjére fordult a dolog. És ez egy alapminta volt a gyerekkoromban. És én a kislányommal is meg szoktam dolgokat beszélni. Hogy figyelj Hanga, szerinted hogy csináljuk? Így csináljuk, vagy úgy csináljuk, és ez megmaradt Ugye a gyerek fontosnak érzi magát. Tól így volt Hangával? Például, mert most jó beszélsz, egy tinédzserkorú, félig érett, bár még ugye azon az úton van, hogy érett felnőtté váljon. Ugye az ember, ha visszaemlékszik, azért talán illúzió lenne azt állítani, hogy már 3-4 éves kortól az ember ilyen értelemben megbeszéli. Hol van az a határ? Most tényleg komoly kérdésként teszem föl ezt neked, ugye a gyerek személyiségfejlődését tekintve, még csak az is egy kérdés, hogy megkérdezem, de nem mindegy, hogy hogyan. Hogy ebben például volt-e egyfajta fejlődés, vagy látsz-e akár magadban, azon mintázat alapján, amiről most mesélsz. Ez egy nagyon jó észrevétel, mert igen. Tehát én a kislányommal, ahogy úgy érzi az ember szülőként, hogy a gyerek érdekeit figyelembe kell venni, és ezek az elején nem nagy döntések, hogy hát hova szeretnél menni, hol ebédeljünk, vagy hova szeretnél utazni, hogy van 2-3, úgy, ahogy nekem gyermekkoromban volt. Az ember nagyon, nagyon azt a sémát viszi, amit a szülőktől kapott. Tehát, hogy abban ne legyen senkinek illúziója, hogy az ember majd teljesen más lesz, és ő majd teljesen más kép fog működni, mert nem tud, mert az alapminták és az alapsémák, azok szépen kialakulnak. Emlékszem, hogy én a Hangát fokozatosan vezettem ebbe a dologba bele, mert hogy számít a vélemény, és mai napig számít a vélemény egyébként, nagyon sok mindent megbeszélünk, és közösen hozunk döntéseket. Tehát ennek van egy genezis, ezt jól érzed, amikor az ember, de én úgy emlékszem, hogy ez egy ilyen 9-10 éves korban kezdődött el igazából, mert hát az ember azt gondolja. És akkor visszatérve nekem a gyermekkoromra, ha már nekem ilyen portrébeszélgetésünk van, igen, ami nagy mérföldkő volt, hogy az édesanyám az nagyon kapacitálta azt, hogy sokat verseljek, énekeljek, és mások előtt is. Nekem ez nagyon sokat jelentett. Egyrészt
megszoktam, hogy nincsen lámpalázam. Megszoktam, hogy tudok valamit adni az embereknek. Megszoktam, hogy ha minőséget alkotok, vagy minőséget mutatok be, azt értékelik az emberek. Megszoktam azt, és a verseken és a dalokon keresztül, ami 2,5 évesen televerseltem egy 60 perces kazettát. És rájöttem arra, hogy ezek tele vannak érzelmekkel, ezek a dolgok, és nekem ez a sajátom lett ez a világ. Van egy ilyen szegmensem, és annyira köszönöm neki, hogy tényleg abba vitt bele, hogy ha előadást kell tartanom, teljesen mindegy, hogy 10 embernek vagy 200-nak, hogyha bármit elő kell adni, be kell mutatni, prezentálni kell, akkor az embernek nincsen lámpaláza, hanem benne van ebben a világban. És emlékszem, hogy 11-2 éves koromban egy nagyon komoly lelki változáson mentem keresztül, amikor nyílt ki az formális gondolkodásnak az időszaka, ami egy nagyon érdekes időszak, talán észreveszik a szülők, amikor többet ábrándozik a gyerek, gondolkodik, egyedül van a szobájába, fekszik. Sokan azt gondolják, hogy valamiért szomorú problémája van, és nagyon sokszor a szülők ezt bagatelizálják, hogy ne vicceljen már, nem kell ezt ilyen komolyan venni, nem kell ezen így gondolkodni. Ez a formális gondolkodás időszaka ebben a 11-2 éves korban jelenik meg, és utána a tínédzserkort végzi, amikor a gyermek álmodozik, amikor a gyerek imaginál. És én iszonyatosan sokat imagináltam, és álmodoztam ebben az időszakban. Félelmetes volt, feküdtem az ágyamon 5-6 órán keresztül, és olyan volt, mint hogyha én csak bámulnék valahová, de a saját gondolataim szórakoztattak, és a saját gondolataimmal együtt tudtam lenni hosszú órákon keresztül. Ez egy nagyon érdekes dolog, és az a helyzet, hogy ez nagyon sokáig megmaradt. Én az a fajta ember vagyok, aki rettentő sokat foglalkozok azzal, hogy mi van belül. Tehát én úgy vagyok vele, hogy az ember elmehet a világba, bárhová hatalmas élményeket szerezhet, utazhat, megismerhet embereket, de a belső utazása, azt, hogy önmagát megismerje, és belül önmagát megértse és földolgozza azt, aki, ez egy páratlan dolog. Én mai napig úgy működök, hogy a belső folyamataimra rettenetesen figyelek, ezért nagyon szenzitív vagyok. Nagyon érzékeny, rettentően hamar kódolok le dolgokat, és értek meg folyamatokat. Ez a munkámhoz elengedhetetlen volt. És amikor én általános iskolás lettem felső tagozatba, akkor az ilyen versmondó versenyeket sorban nyertem. Nagyon-nagyon magas szintre jutottam középiskolás koromig. Csináljuk azt, hogy ez a portrébeszélgetésben te tényleg valóban kíváncsi vagyok, és szeretnék bele kérdezni dolgokba, és nagyon izgalmas ez az életút, csak nem szeretném, hogy egy ilyen idővonalban most meséljük el, hogy mi történt, igen, mert annál sokkal érdekesebb, amiket közben mondasz. Hadd hangosítsak ki. Leragadtunk ott, hogy ott kezdted, hogy rossz gyerek voltál, igen, de ez valahogy rejtve maradt. Igen. Hadd kérdezzek ott vissza. Mi az, amit te ott rossz gyereknek gondoltál? Tehát azt mondtad, hogy rossz gyerek voltál, de nem derült ki. Mi az, amit csíntevésnek? Ezt most az éterben mondjam. Igen, hát legalább egyet, mert valószínűleg nem egy volt. Több csínt. Nagyon nehéz bevallanom, egy csomó olyan gyerekcsínt csináltunk barátokkal, meg külön, hogy az biztos, hogyha a kerekestelepen elment az áram, akkor én szigetelőszalagért rohangáltam, és legalább 400-500 lakásnak beragasztottuk a csengőjét, hogyha majd visszajön. Okay. Volt olyan, hogy bemásztam kerítésen, körberágtam az összes almát a fán a haverjaimmal. Hát körülbelül 20 darab orosz tiszti lakásnak lőttük be csapágygolyóval az ablakát. Tehát, hogy mi rossz gyerekek voltunk kifejezetten. Poénból ragasztottam le pillanatragasztóval apró pénzeket a földre, és akkor néztem, hogy föl akarják venni, és mindig nagyon nagy volt a fantáziánk, és valahogy ez egy karikacsapásra elmaradt, és ilyen nagyon jó gyerek lettem. Tehát a tínédzser korom ez így zajlott, hogy én egy nagyon jó srác lettem. Na ez érdekelne, tehát azért vinnélek oda-vissza, és akkor utána nyilván folytatjuk, mert az, hogy egy nagyon mély érzésű, és egyébként nagyon érzékeny ember vagy, ez szerintem a szakmai munkádból is átjön. Most ami izgalmas nekem ebben, hogy az ember képes-e megváltozni, ha igen, minek a hatására. Természetes folyamat-e az, hogy az ember nyilván, amikor lázadó korszakát és időszakát éli, akkor azért csinál csíntevéseket, fiúk éppen másokat, mint a lányok megint. Ehhez jön ugye egy társadalmi elvárás, ami körülvesz mindannyiunkat, és amikor látom a lányodat például, és akkor messze esik-e az alma fájától, ahogy mondtad, hogy az édesapád után úgy érzed, hogy mégsem esett olyan messze az alma fájától, ott van a lányod, aki ugyancsak egyfajta lázadó karakter. Egy fantasztikus vagány csaj, aki önmagát vállalja ebben a történetben, és akkor itt reflektálnék arra a korszakodra, amikor azt mondod, hogy csíntevéseket csináltál, és utána megjavultál, úgymond. Mennyire látod őt magadban? Számos olyan videót is posztolsz, amikor ti együtt tomboltok mondjuk az autóban egy-egy olyan zeneszámra, amit együtt éltek meg. Ezek az élmények miként formálnak téged a mindennapokban? Mert hogy most pont azt gondolom,
hogy ezeket hozod és viszed magaddal, lehet, hogy még nem is veszed észre. Tehát most kihangosítom. Gyöngyi, a lényegre tapintottál egyébként. A lányom és az én életemben félelmetes párhuzamok vannak. Habitusban, gondolkodásban, érdeklődésben. Hát csak, hogy egyet mondjak, ugye 14 éves koromban én az Adi dráma tagozatára vagy dráma osztályába szerettem volna menni, lett volna rá lehetőségem, nagyon sok minden predesztinált arra, hogy menjek. És az a helyzet, hogy emlékszem, hogy az édesapámnak akkor volt orrsövény műtétje, és bementem a Fülorgége klinikára, és mondtam neki, hogy hát az a helyzet, kedves apukám, hogy én színész akarok lenni. És emlékszem, hogy tele volt tampolozva az orra, és azt mondta, hogy nem leszel ripacs. Ez volt soha nem szólt bele az életembe, egyszer ott beleszólt, és az a helyzet, hogy nem leszel ripacs, és látod, az a furcsa helyzet, a kislányom az Adi dráma szakára jár, és első éves, és nagyon boldog vagyok, és látom azt a benne rejlő mély tehetséget, ami benne van, és annyira felemelő egyébként. Itt megmondom, hogy fantasztikus az iskola, mert az én gyerekem nagyon-nagyon jól érzi ott magát, és én nagyon boldog vagyok. Tehát ez a párhuzam igaz. Ez az iskola, tegyük már hozzá, ahova a Kálói Molnár Péter is járt, és hát rengetegen még a Sejjudittól kezdve sorolhatnánk Keresztes Tamáson át, és tényleg elnézést, akiket Hajdú Steve, és lehetne sorolni. Hogyne. Csak most a Kálói Petinek ugye a halála az tényleg mindannyiunkat annyira megrázott, hiszen nagyon sokan olyan közel érezték magukhoz nyilván az ő karaktere révén is, bocsánat, csak ezt muszáj voltam az aktualitás révén. Igen, tehát a párhuzam ott van, és igen, egy vagáncsa, és ilyen voltam én is. Nekem, ami megváltoztatta, félelmetesen érdekes, hogy egy nagyon materiális dolog változtatta meg az egész habitusomat, hogy elkezdtem motorozni. Aha. És az én nagyon furcsa, az én családom nálunk nem az volt, hogy tiltják a fiút a motortól, hanem egyszer apám azt mondta nekem, hogy figyelj, ő is motorozott, figyelj, Sanyi, régen a férfiak lovagoltak, ma meg motoroznak, fiam. És akkor gyerekben ül mind a kettő. És azt mondta nekem, hogy vegyünk egy motort. És én nekem olyan közepes érdeklődésem volt, aztán soha nem felejtem el, 14 éves koromban kaptam egy motort, a szüleim összegyűjtötték rá a pénzt, és félelmetesen rosszul éreztem magam, mert emlékszem, aznap nagyon hanyag voltam, és magyar nyelv és irodalomból 2 elégtelent kaptam egy nap alatt. Te magyar nyelv és irodalomból? Én magyar nyelv és irodalomból 2 elégtelent, és mentem haza, iszonyatosan rossz éreztem magam, kinyitom az ajtót, és a nagyszobában, akkor így hívtuk, a nagyszobában ott állt, aki motoros tudja, egy Simpson S51 Enduro vadonatúj. Tehát a szüleim szerintem évekig gyűjtöttek rá, és ott áll, én ott állok, és aznap kaptam 2 karót, és akkor nézek rá, hogy úristen. Azt ott elmondtad, hogy egyébként kaptál 2 egyes? Elmondtam persze, de az a helyzet napok múlva. Ja, nem akkor ott. Nem merted, megláttad a motort. Tehát én nagyon figyelek az emberérzésekre, és az a helyzet, hogy soha nem felejtem el, hogy ezen a motoron ülve olvastam el a Rómeó és Júliát. Azt hogy csináltad, hogy motoron ültél, és ott ültem, ott meg kötelező volt az olvasmány, és a motor nyergén ültem a szobába, és ott olvastam a Rómeó és Júliát, és az a helyzet, hogy nekem a nappalimban benn van egy öreg motorkerékpár most, és a kislányom rengeteget ül a nyergében, és ott olvas. Tehát annyira ismétlődik a dolog, és mindig mosolygok, hogy egyszerűen annyira félelmetesen szép dolog, hogy az ember a gyerekébe viszont látja, úgyhogy nem direkt teszi, hanem ez egy teljesen magától értetődő viselkedés. És visszatérve nekem az nagyon megváltoztatta az életemet, hogy állandóan motoroztunk a barátokat, mindent benzinben mértem. Aha. Nem jártam bulizni, mert akkor pazarolom a pénzt, mert én benzint veszek, mert állandóan a motorokkal éltünk, kijártunk, a volánpályán éltünk, állandóan salakmotor versenyeken voltunk, lógtunk be edzésekre mindenhová, és a motor az a sajátomé lett, és nekem mai napig én motorozok, én veterán motorokat gyűjtök, restaurálok, édesapám is restaurált, és én nagyon sok olyan dolgot teszek, ami ehhez köthető, az egész kultúrája, az egész történelme, nekem a motorkerékpárnak egy fantasztikus dolog. Én nagyon szerettem, én sokat motoroztam egy időben, most kevesebbet motorozok. Egyszer fölkeltem az akkori párommal reggel, és arra döntöttünk, hogy elmegyünk Debrecenből motorral Gibraltárba, meg vissza. És mentünk 20 napon keresztül, 9000 valahány száz kilométert összesen, és életem útja volt, és egyébként van egy tervem a barátaimmal, hogy 2 év múlva megkerüljük motorkerékpárral a bolygót, és 6 hónapra el fogunk menni, ez egy 54 000 kilométeres út, és pontosan ez van aktualitással, mert 2 nappal ezelőtt fixáltuk le, hogy megcsináljuk. Hány férfi tudtál rávenni, hogy 6 hónapra legyen távol a párjától, vagy a családjától? Rávenni őket. Kit ezért, kit meg azért. Valószínűleg 4-en fogunk menni, és megpróbálunk biztonságos országokon keresztül, de szerintem egy ilyen dolgot csinálni kell.
nekem az volt az egyik barátomnak válasza, mégiscsak férfiból vagyunk, Sanyi, csináljunk már valami olyat ebben az életben, ami nem a egzisztenciás, a saját létünkért rohangálás, hanem igazán férfias, úgyhogy üljünk nyerekbe, és akkor csináljuk meg, és ez 2 év múlva aktuális, rá kell készülnünk. És ezt dokumentálni is szeretnétek? Mert azért ez egy olyan izgalmas út, aminek van azért egy áthallása is, ugye az ember elindul egy ilyen úton, majdnem azt mondod, hogy megkerülöd ezt hogy mondtad az előbb, ezt a bolygót. Nem is azt mondtad, hogy a Földet, vagy elmenni erre a kontinensre, a bolygót. Mert hogy mi magunk is keringünk, vagy keressük saját utunkat, és nagyon sokszor mondtad azt szakmai rendezvényeken, hogy te szeretnél ezt az utat, tehát az életedet valahogy úgy végig, hogy is szoktál fogalmazni, találkozni önmagaddal. Ez a cél. Egy ilyen út, amiről most mesélsz például, hogy 2 év múlva tervezitek, ez akár az önmagunk útkeresése is túl azon, amit persze most itt a jelenben megfogalmaztok, hogy csináljunk már valami olyat, ami nem az egzisztenciáról szól, hanem miről? Akkor miről? Na, szerintem 3 nagyon fontos dolog, amiről mondjuk egy ilyen út szól. Az egyik az embernek a fizikai állóképessége, monotonitás tűréséről szól. Ez egy nagyon felelősségteljes dolog. A másik, amiről szól, hogy 3 nagyon jó barátommal megyek el. És hogy szerintem ez az 5-6 hónap, amíg ez zajlani fog, ez a barátságnak a találkozása, ami a fizikai valóságban és a közös együttlétben is megmérettetik. A másik dolog pedig az, hogy én úgy élem az életemet, és szerintem egy megérkezett férfinek ez a része. Beszélhetünk erről, hogy mi ez a fogalom. Én mindig kíváncsi voltam, hogy ha már leszülettem erre a földre, akkor hova is tett le a Jóisten. És ebben benne van, hogy az embernek azt az érzelemvilágot és érzelemflót, amiben él, azt meg kell ismernie, ott mélyre kell menni. Ezért szoktam mondani, hogy az ember mindenre igényes, az autójára mindenre igényes. De én meg akarom élni, és meg akartam világéletemben élni, hogy mi az a kapcsolati mélység, ameddig az ember el tud menni. Mennyire tudja igényesen látni azt a mélységet, ami. Pontosan ugyanígy vagyok, nagyon érdeklődő ember vagyok. A tudománynak nagyon sok aspektusát olvasom. Jobban szeretek tudományos értekezéseket olvasni, mint regényeket. Engem lenyűgöz a természet, lenyűgöz az emberi gondolkodás, lenyűgöz a filozófia, lenyűgöz a csillagászat, lenyűgöz a természet misztériuma, amiben élünk. És egyszerűen nem értettem azt, hogy embereknek miért nem, hogy mondjam, furcsa, amit mondok, hogy bennem eszméleten erővel tör fel az igény, hogy értsem, hogy hol vagyok. Értsem, hogy kikkel vagyok, értsem, hogy miért vagyok, értsem, hogy mi ez, ami körbevesz, és értsem, tehát feszítsem ki a lehetőséget az életemben, amennyire csak lehet, mert jó esetben adatik nekünk 80-85 év. Ugye a Hamvas Béla mondta, hogy az emberek alapvetően 400 évet kellene érnie, és ebből 170-et kellene tanulnia, egyszer kiszámolta, ahhoz, hogy egyébként úgy valamennyire értse ezt a világot. Akkor ha azt a kérdést teszem, hogy mi kell ahhoz, hogy értsük ezt a világot, akkor az, hogy tovább kellene élnünk? Tehát, hogy érdekes, amit most mondasz. Mert én pont ezzel küzdök a mindennapokban, hogy vannak folyamatok, jelenségek, amik persze megtörténnek, és tehetetlenek vagyunk egyszerűen külső szemlélői, valahogy nem értem, hogy mégsem értem, hogy mi történik, és hogy ebben az ember birkózik azzal, a belső világával, hogy enged, hogy megtörténjenek dolgok, mert hogy ugye kívülállóként szemléled, talán gondolkodóként meg akarunk érteni folyamatokat, meg akarjuk érteni a világot, vagy éppen abban önmagunkat. Mi szükséges ahhoz, hogy értsük azt a világot, ami körülöttünk van, vagy aminek megint nagy divatja van ma, hogy visszafelé tekintünk, és több generáció olvasatában próbáljuk megérteni ebben önmagunkat, vagy az önmagunk viszonyulását. Ahhoz, hogy ezt a jelenlegi világot az ember értse, azért a múltat értenie kell. Én rákszülött vagyok, az azt jelenti, hogy retrográdan gondolkodom. Tehát nekem a múlt nagyon fontos, nekem minden esemény fontos. Bármi történik az életemben, bármilyen kapcsolatom volt bárkivel, bármi történt velem, azt mindig nem nyugszom, míg nem értem meg. Nagyon válaszkereső ember vagyok, és én mindent végletekig összerakok, és megértek, hogy mi miért történt. Ez nagyon fontos dolog, de amiről beszélünk, szerintem az életnek vannak alapszabályai. És hogyha ezeket az alapszabályokat az ember próbálja figyelni és legalább magába megtartani, akkor megpróbál úgy élni ebben a kaotikus világban, mintha egy normális világban élne. És hogyha ő elkezd úgy élni és abban a hitben, mintha egy normális világban élne, akkor előbb-utóbb a mikrokörnyezete is valahogy ezt visszaigazolja. Nekem van pár szabály az életemben, amit nem gondolom, hogy át kell lépni. Az egyik a Nil nócere, a ne árts. Tehát megpróbálom az életemet úgy élni, hogy én nem fogok ártani. A másik dolog, hogy minden lehetőség, ami érkezik az életedbe, legyen az bármilyen lehetőség, azt maximálisan nézd meg, maximálisan menj a mélyére. Ha ez egy párkapcsolat, a végletekig tartsd, ameddig tudod, így tudsz morálisan, erkölcsileg önmagaddal szemben és önmagaddal együtt esetleg eljönni onnan, vagy maradni. A harmadik, ami nagyon-nagyon fontos, hogy mindig az értéket keresd.
Erről most csináltam egy videót a TikTok oldalamon, hogy mindig az érték. Ha az ember az értéket keresi az életében mindig, akkor nem fog csalódni. Ha talmit keresed, a felületest, a felszínest, a gyors javakat, annak mindig ki fogod fizetni az árát. Ha az értéket keresed, akkor az életed végén úgy fogsz visszatekinteni az életedre, hogy igen, ennek van értelme, és az értékben benne van az is, hogy önmagad is keresd. Muszáj önmagadat keresned. Mert az egyik legfontosabb, hogy megtaláld, és nem csak magadban találod meg önmagadat, hanem másokon keresztül is megtalálod önmagadat. Amikor a toxikus kapcsolatokról beszélünk, akkor tudjuk, hogy a toxikus személyeken keresztül nagyon sokat tanulunk, nagyon sokat találunk meg önmagunkból egyébként. Még ha visszakanyarodnánk oda, ahol egyébként megállítottalak, hogy tényleg ne azt meséljük el, hogy most melyik iskolában meg mit, hogy merre jártál, engem sokkal inkább izgatnak ezek a nézőpontjaid, és nagyon sokat elmondanak rólad, hogy volt bármi olyan belső küzdelmed, ami felsejlik, amikor a tanulmányaid során eljutottál oda, hogy szeretnél a pszichológiával foglalkozni. Ugye ez egy folyamat általában, aminek néha van konkrét, megfogalmazható pálya elképzelése, vagy az ember csak a személyiségében érzi, hogy nyitott vagyok erre-arra. Hogy volt nálad például ez a pályaorientáció kapcsán? Eleve tudtad, hogy valami ilyen dologgal szeretnél foglalkozni, szeretnéd az összefüggéseket látni, mert most akkor hadd reflektáljak vissza, hogy amit most elmondtál, hogy szeretnéd megérteni a dolgokat, vagy addig nem nyugszol, amíg egy kapcsolatod, vagy bármilyen jelenséget, ami veled történik, annak nem érted meg a mikéntjét, előrevetíti, hogy valami olyan szakmád lesz, amiben keresed a megoldásokat. És akkor csak zárójelben mondom, elképzelhető, hogy te életedben is volt olyan, amikor nem jött. Tehát mondtad, hogy mindig keresed az okát, és szeretnéd úgy lezárni. Előfordul azért olyan, amikor erre az ember nem kap, vagy nem kap rögtön választ, vagy később kap. Szóval hogy volt ez a pálya választásodnál? Hogy lettél te pszichológus? Amikor az édesapám azt mondta, hogy nem leszel színész, igen, akkor azt mondta, hogy minden tisztességes férfinek, fiam, és ebben a korban ez egyébként jellemző volt, te nem gimnáziumba mész, hanem egyszerre legyen szakmád és érettségid, mert ez így kell. És azt mondta, hogy nekem mindegy menj haza és válasz ki. Ez a Fülörgége klinikáról hazafelé sétáltam, emlékszem, és közben nézegettem, hogy nálam volt egy felvételi könyv, azt bevittem, emlékszem a klinikára, mert mutattam neki, hogy a dráma. Egyszerűen fölfogni nem tudtam, nem akartam műszaki pályára menni, és a megdöbbentő, hogy én átmenetileg a középiskolában én mezőgazdász lettem, állategészségügyi szakon Pallagon végeztem, ami egy nagyon érdekes kitérő volt az életemben, nem bánom egy percig sem. Sőt, mi több, mikor... Ballag Debrecen mellett van. Debrecen mellett van egy fantasztikus élmény volt abban az iskolába járni. Egyébként én nagyon szerettem, meg mindenkit szerettem ott, a közegemet is szerettem ott. És ami nagyon érdekes volt, hogy mikor ennek vége volt, és hát nem álltunk úgy anyagilag a család, ekkor arra döntöttem, hogy én elmegyek dolgozni. És teljesen mindegy, hogy milyen helyen dolgozok, az a lényeg, hogy pénzt keressek, és hogy én 1 évet dolgozni fogok, és utána nekem egyetem. És közben én éreztem azt, hogy én bölcsész akarok lenni, mert az egész lényem bölcsész. És arra gondoltam, hogy valamiért tanár nem akartam lenni, pedagógus, és engem mindig érdekeltek a mély tartalmak és a miértek, ahogyan elmondtam. És kézenfekvő volt, hogy ez a szak jön be. És nagyon érdekes dolog, mert én 1 évig elmentem dolgozni egy sertéstelepre. Állategészségügy is voltam egy sertéstelepen, és úgy döntöttem. Mit csináltál egy sertéstelepen? Én ott állategészségügy is voltam egy hízladában, és én ezzel foglalkoztam, és 1 évet én úgy döntöttem, és rengeteget dolgoztam, sok pénzt kerestem, és ezeket összeraktam, összepakoltam, és közben készültem a felvételire párhuzamosan. Tanultam, az már konkrétan a pszichológia volt. Tanárhoz jártam, abból a pénzből, amit megkerestem, és én készültem a felvételire. Tehát nekem akkoriban biológia magyar volt a felvételi, a 2 felvételi tantárgy. Igen, biológia magyar volt ugye? A felvételi tantárgy, vagy biológia történelem, így tehát van. Lehetett választani. A pszichológián és az orvosokkal írtuk együtt a biológiát, erre emlékszem a felvétel. Azt kell tudni, hogy ez egy 4-szerezős történet volt annak idején, tehát 120 pontot lehetett maximálisan elérni. Dolgoztam 1 évet, utána ezt az 1 évet otthagytam, soha nem felejtem el. Ez egy klassz történés az életemben, hogy megcsináltam a felvételemet, és 120 pontból elértem 108-at. És ez akkor magasnak számított. Én is annyit írtam, csak bizony, de a pszichológián a felvételi 112 pont volt, iszonyatosan magas volt a ponthatár, és mondták, hogy 103-mal engem az orvosira felvennének, és mondtam, hogy nem akarok orvos lenni. Aha. Az a furcsa, hogy elmentünk a barátaimmal motorozni Dunapataj mellé a szelídítóhoz. Soha nem felejtem el, az egyik barátom mondta, hogy adja már neki egy körre kölcsön a motort, mikor megérkeztünk, és csak annyit hallottunk, hogy elindul, és az ember hallja 1-es, 2-es, 3-as, majd egy iszonyatos csúszás,
egy nagy ütközés, és gyakorlatilag összetörte a motoromat, de szerencsére neki komoly baja nem lett, és a motor az úgy volt, hogy össze-vissza horpadva, leszakadva a kuplunkar, egy csomó minden, és álltam, hogy úristen a motorom, és hogy megyünk mi haza. Ekkor fölhívtam az édesanyámat, hogy mi történt, és megkérdezte tőlem, hogy drága kicsi fiam, azt mondta, hogy nincs semmi bajod. Mondtam, hogy nincs semmi bajom, semmi nem történt. Akkor van egy örömhírem, fölvettek az egyetemre. De az igazsághoz hozzátartozik, és akkor mindenféle jó fotót, ilyen balesetes pózokat csináltunk a srácokkal, már elpoinkodott, az igazsághoz hozzátartozik, az előző évben 108 ponttal nem vettek föl. És akkor én egy napon kaptam, egy postás hozta az egyetemi elutasítómat és a katonai behívómat. Egyszerre adta a kezembe. Az egy olyan volt, és az életemben nekem voltak hatalmas fordulatok. Olyan furcsa. Hiszel egyébként ezekből, hogy néha ilyen nem véletlenszerű, de mégis egybeesnek. Ne, hát fantasztikus. Hát én hiszek például, amikor az ember utólag megér dolgokat, kapcsolatokkal, párkapcsolatokkal, rájön dolgokra, az élet odarakja. Én az ember vagyok, aki az egész életemet végigkísérte az, hogyha valamit tisztán kell látnom, vagy tisztán kellene látnom, és mondjuk valami zajlik a hátam mögött, amiről nem tudok, nincsen olyan, hogy nekem az élet nem mutatja meg, hogy hogyan van. Mindig, minden pillanatban, és az egész életemet úgy éltem, és ez furcsa lesz, hogy volt mindig egy olyan mély spirituális érzés, hogy nekem valaki fogja a kezem. Tehát végig fogja a kezem. És végig irányít, és soha nem volt az életemben olyan, amit a végén még a fájdalmas is nem tudtam meg, nem derült ki, nem szembesültem vele, nem értettem meg, valahogy mindig, akkor Sanyi, most ülj le, akkor megmutatom, lehet, hogy traumatikus lesz, de elmagyarázom, mi miért van, mi miért történik. Én transformáló személyiség vagyok. Tehát, hogy mindenből fel tudom építeni a pozitívat és a hasznot. Mindig mindenből. Feszítheti ez egyébként az embert akár tudatalatti szinten? Lezártnak gondol, legyen szó egy munkakapcsolatról, legyen szó egy magánkapcsolat, egy baráti kapcsolatról, ott volt valami konfliktus, nem találkoztam vele már évek óta, de mégiscsak ott motoszkál az, amikor ha rákérdeznél a lényegre, hogy mi is az, ami bánt téged valójában, az, hogy nem tudtam igazán lezárni, nem tudtam neki megmondani. Adódhat olyan, hogy évekkel később jön rá az ember, hogy ez feszíti, és akkor én például, amikor ezzel fordultak hozzám, voltak ilyen helyzetek, akkor például azt mondtam, hogy még hány éve nem beszéltél velem, mondta, hogy 4. És mondom, most mit érzel? Hát azt, hogy még mindig úgy bánt, tudod, hogy úgy nem zártuk le. Mondom, mi az, hogy akkor? Mondom, hívd fel. De mi van, ha nem veszi fel? Hát próbálkozz meg vele. És képzeld el, hogy volt, aki fölhívta, és a másik annyit mondott kedvesen, hogy olyan régen volt már egyébként, hogy vagy, és ezzel minden, ami benne napi szinten feszítette, az megszűnt, de volt olyan is, aki nem tudta elérni telefonon, írt egy üzenetet, és azt figyelte meg utána magán, hogy ő már azzal, hogy le tudta írni azt az üzenetet, ugye ez is tudjuk jó, hogy ha már leírod, könnyítesz magadon, tehát tényleg működött ez a dolog, de visszatérve ez egy nagyon érdekes felismerés akár az emberben, hogy van, aki úgy van összerakva, hogy tényleg abszolút lezártnak akarja tekinteni, ugyanakkor én meg ezekkel úgy vagyok, hogy igen, ez szükséges, de az érzés akkor is ott marad benned, ha ott van ezzel az a fajta előre megírt, vagy egyfajta karmikus kapcsolódásod, mert van ilyen. A lezártság és lezáratlanság az egy nagyon érdekes kérdés. Ha az életemben azzal szembesültem, hogy valaki azt mondta nekem, hogy annyira hiányoztál meg, annyira akartam, de nem mertem fölvenni a telefont, ez a legnagyobb utaság. Hogyha tényleg valaki egy értékkel tekint a másik szemére, és érzi azt, hogy vagy ő követett el hibát, vagy valami lezáratlan, vagy valami olyan van, vagy akarok még tőle valami, tessék felvenni a telefont. Igen. Azért, mert így nem lehet élni, hogy az ember lezárat. És az a furcsa, hogyha nekem kényszerből lezáratlan dolgai maradtak. Elképesztő, még egyszer mondom, eszméleten szerencsés ember vagyok. Mert a lezáratlanság közepette valahonnan, valamilyen formában beömlenek az információk, abban a pillanatban hozzám, mindenhonnan, hogy tessék, Sanyi, akkor így most már le tudod zárni magadba. Igen, így most már át tudod alakítani magadba, így már transferálható a dolog. Ugye a legnagyobb probléma az, hogy a dolgok, amikor lezáratlanok és a kérdések fönnmaradnak, főleg, hogyha méltatlan az egész történet, akkor az embernek mindig valamilyen nyitott hurok marad, ami elindul belőle, és ezt nem tudod zárni. És a másiktól nem tudod várni, hogy zárja, mert vagy méltatlan, vagy elment, vagy eltűnt, vagy szégyelli, vagy bármihez hasonló, akkor magadnak kell ezt az egészet
helyre tenni. Az embernek ezt a munkát el kell végezni, mert ott marad benne, ott motoszkál benne, mérgezi, önértékelésére hat, az életére hat, nem lehetnek lezáratlan helyzeteink, lezáratlan ügyeink, mert azok zárványként traumatikusan maradnak, és az emberrel maradnak. Ezért veszélyes a toxikus helyzet, vagy a toxikus hatású kapcsolatok utólag. Most, hogy ugye rólad beszélgetünk, ebből is tudnék olyan sorozatot csinálni veled, hogy csak na. A jelenre reflektálnék, és ugye nem csak a jelenre, mert most elmesélted, hogy azért ez ott volt az életedben fiatalon is, hogy a versekhez való vonzódásod, vagy az a fajta belső én és miért keresésnek a kivetülése olyan formában akár, hogy verseket is írsz, és egyébként szereted olvasni a verseket, és jól is mondod a verseket. Ugye ennek most megtudtuk, hogy van egy múltbéli lenyomata, hogy engedték, és egyébként motiváltak is abban, hogy te próbálj akár színpadon elmondani egy verset, és tényleg gondoljunk bele, hogy mennyire más magunkban olvasni, amikor nem mondod a verset, csak a szemeddel olvasod, mennyire más olvasni, hangosan, mondani, meg mikor valaki más mondja, annak az élményét befogadni. Igen. Mi ez a viszonyulásod a versekhez? Most ugye egy új Facebook oldal, amin megjelensz azzal, hogy verseket is mondasz, ezt megnyitottad és meghívsz embereket. Ez a Versed vagyok. Ez a Versed vagyok, ez barátaimmal csináltuk. Újabb közösségi kapcsolódás, én inkább így mondom. Úgy kérdezem, hogy hogyan lehet a verseken keresztül kapcsolódni egymáshoz? Mi az, amit közös dolgokat meg tudunk találni egy versben? Imádtuk irodalomórán, amikor elemeztük a verseket, nekem meg erről mindig az volt a véleményem, annyira más, hogy kire, hogy tudhatni egy vers, ugyanakkor meg persze van egy olvasata, hogy az szegény költő megírta, lehet, hogy mi meg nem is azt értelmezzük benne, ami valójában ő benne volt. Az esztétikának van egy alaptézise, műértékét, a mű és a mű szemlélőnek viszonyán határozza meg, nem a műalkotó határozza pontosan, meg. Igen. Ezért hat ránk mindenhogy másképp a versnek a katarzisa. Kisgyermek koromban, hát nem kisgyermek, tínédzser voltam, elkezdtem verseket írni. Már 16-17 éves koromban írtam verseket, amit meglepő, hogy a Versed vagyok oldalon én fel is mondom ezeket a verseket, és abból a versből 2 az 17 és 22 éves koromban íródott. Én fantasztikusan szerettem, én versenyekre jártam, és nagyon sok városban mondtam himnuszt, szózatot úgy. Pontosan el tudom a himnuszt és a szózatot mondani, az egész verset. Az első hang, amikor a megzenésített formában felcsendül, és az utolsó szótagot akkor mondom ki, amikor az utolsó hang lemegy, és valahogy volt egy érzékem ezt időzíteni, és rengeteg helyre jártam, rengeteg versenyt nyertem országosan, megyei szinteken. A vers bennem egy nagyon komoly, mély munka. Olyan versenyt is nyertem 17 évesen, hogy ki tud több versből idézni, költőt, írót, és valami 560 darabban nyertem. Mezőgazdasági iskolába járva a Tágos meg az Adis versenyzők még az anyám tyúkját mondták, amikor Apolliner Mirabeau hígyából idéztem még. Szenvedélyem a vers. Azt gondolom, hogy a nyelv az valami fantasztikus dolog, valami Istentől kapott dolog, és a vers az, és most itt válaszolok a kérdésedre, ami egy legrövidebb út egy másik személyhez. Gyors, rövid, kifejező, mélytartalmú, és mindenkinek a katarzisát felrobbantja, aki érti ezt a világot. Tehát nem mindenki érti ezt a világot, és nem mindenkinek kell érteni ezt a világot. Szerintem a leggyorsabb és legrövidebb kommunikáció. Ha valakinek pedig írnak egy verset, kifejezetten neki, szerintem az a legnagyobb kitüntetés, amit egy ember átadhat egy másiknak, hogy az csak neki szól, és csak személyesen neki szól. Igen, ezzel meg is örvendeztettél engem valamelyik nap, hogy kaptál egy verset, amiben valaki a köszönetét szerette volna neked kifejezni. Olyan gyermeki öröm volt benned, ami engem egyébként aznap táplált tovább, tehát hogy felhívtál hihetetlen örömmel, lelkesedéssel, és aztán ezt a verset utána meg is zenésítették. Igen. Ami még érdekes lehet, akár a saját szakmai területed apropóján is, meg a közös munkán kapcsán, hogy a verseknek a továbbadása, vagy az, hogy minél szélesebb emberekhez tudjunk eljutni, azzal próbálkoznak többen. Ugye egyre többen zenésítenek meg verseket, klasszikusokat is, illetve ma már akár az AI eszközével, de ugye valós, normál, instrumentális zenével is próbáljuk még jobban eladni
az eladni szót nem szeretem egyébként le is cserélni, mondjuk. Igen. Ami érdekes lehet, hogy hogyan tudunk eljutni, milyen módon tud a vers azokhoz is eljutni, akik mondjuk azt mondták, hogy jó, hát ők nem szerették ezt az irodalomórán, elemezgetjük, meg túl lelkizős, túl a mélyére megyünk, mégis felnőtt korukban rájönnek, hogy hogyan hat rájuk, mert hogy hat rájuk. Hát mi úgy tanultunk irodalomórán, hogy a tanárok nem foglalkoztak azzal annak idején, hogy mi az, ami ránk hat ebből a versből. Ilyen verselemzéseket csináltak, ami nem tudom, bocsásson meg mindenki, aki írt verset bármikor is, és mélytartalmú verset írt, semmiféle gondolatom nincs közbe. Egyszerűen lecsatornázom, ami belül van, és nem hiába adjusztálják bele azt, hogy most egyszer elmentem egy felvételire, elkísértem egy barátomat, és engem már a pszichológiára felvettek, de elmentem egy tanítókészítő főiskolára, elkísértem, és komolyan mondom, poénból végigcsináltam egy felvételit, amikor egy ilyen irodalom felvételi volt, és egy ilyen 3-as bizottság elé bementem, és az volt az első kérdésük, hogy mit tennék akkor, ha visszametnék az időbe, és látnám, hogy József Attila a Duna partján írja a Dunánál című verset. És egyszerűen azt mondtam, hogy ne haragudjanak, nem értem a kérdést. És mondták, hogy mit tennék. Hát mondtam, hogy a lehető legtávolabb mennék onnan, és egy pisszenéssel nem zavarnám meg a világirodalom legszebb verseit író költő géniuszunkat, azt a szemléletet, ami József Attilának volt, én József Attila kosztolányi rajongó vagyok, nekem minden magyar költőt nagyon szeretek, csak a lelkemben ez a kettő egy picit több, mint a többi, picit több. Erre a miértekre, vagy a válaszokat kerested már? Feltetted magadnak ezt a kérdést? Ja. Mert hogy tulajdonképpen ugye Pilinszkit is ebbe a körbe van, akinek ugye a Németh László féle világszal, sokak keresgélik önmagukat, vagy a Adi világa. Miért éppen József Attila és Kosztolányi áll hozzád közel erre? Pilinszki a világ legszebb asszociációja. Tehát ez egy asszociációs költő. Ezt pszichológusként egy picit másképp látom. A József Attilának és Kosztolányinak a József Attila belső mélysége az elképesztő. Kosztolányinak is a belső mélysége elképesztő. Nekem a Kosztolányi hajnali részegség és József Attila eszmélet című verse a világirodalom 2 legszebb verse. Egyszerűen felfoghatatlan, és elolvashatom 1000-szer. Akkor se tudok túllépni. Én nagyon sok versenyt, komoly országos versenyeket nyertem a Kései Sirató című verssel, ami egy nagyon nehezen szavalható, nagyon mély tartalmú vers. És a József Attila őrülete az anyja elvesztésével kapcsolatban, ez egy nagyon-nagyon komoly dolog. Azért itt ebből a portréból nehogy az legyen, hogy én egy ilyen belső nihillel küzdő borzasztó. Én egy nagyon pozitív figura vagyok. Csak mondom, de az a lényeg, hogy ők egyébként, és nem, hát inkább arra ad választ, amiket most mondasz, hogy az a szakma, amivel te foglalkozol, és nyilván az az irány a toxikus kapcsolatoknak, egyáltalán párkapcsolatokban, ezeknek a dinamikáknak a keresése, az mégiscsak ott rejlik benned, mint Beke Sándorban, ez a önmagával is mindig próbálod a miértekre a válaszokat keresni, addig nem tudsz tovább lépni, míg nem értesz meg valamit. Egyik oldalról, másik oldalról meg az életben néha tanítjuk azt, hogy engedd el, aztán majd jön a válasz, de erre is kaptam választ most tőled, hogy vannak pillanatok, amikor egyszerűen kész, nem az, hogy el kell engedni ezt a dolgot, de hogy a miértekre a válasz, az nem feltétlen konkrét válaszok formájában érkezik. Hát persze. Jól mondom ezt, hogy azért igen, és az elengedés legjobb formája a megértés. Valójában meg elengedni. Megengedés, meg valójában elengedni valamit. Ez a munkámnak a lényege, amikor a toxikus kapcsolatok témájában a videókat csináljuk, akkor megpróbálok rátekintés változtatást. Ez nagyon fontos dolog. Ha valaki megérti, mibe van, akkor képes elindulni és elengedni. Nagyon sokan nem értik meg, mibe vannak, és felszínesen átlépnek rajta, és bennük munkál végig utána a miértek sokassága. Mélyen is, nem csak a felszínen, mélyen is. És én nem akarom megengedni magamnak azt, hogy valakivel, vagy valamilyen helyzettel kapcsolatban miértek sokáig ott munkáljanak benne. Megértem, akkor is megértem, hogyha szembesülné vele tragikus, vagy akkor is megértem, hogyha a másik személy a szememben mély zuhanásba kezd. És azt az értéket, ami a választásom volt, meg kell értenem, hogy vajon az a választás miért a választásom volt igazából. Milyen helyzetben voltam, amikor választásomnak tekintettem azt a helyzetet. Tehát nekem meg kell értenem, mert a vége mindig az, hogy önmagamat kell megértenem. Oda kell eljutnom, hogy értenem kell önmagam. És nem tudnám a munkámat végezni, hogyha nem végeznék egyfolytában párhuzamosan azokkal az emberekkel, akik engem megkeresnek, párhuzamosan velük önmunkát. Tehát én az ő tükrükben is dolgozom magamon, ahogy dolgozom rajtuk is.
Ugye ez egy párhuzamos folyamat. Nem lehet az, hogy az ember a működését izolálja teljesen ettől a világtól. Nem engedhetem meg magamnak. Nem eleve empatikusnak kell lennem. Tehát ha én valakivel beszélgetek a problémájáról személyesen, telefonon, bárhogyan, vagy a videókat csinálom, akkor abban érezhető az empátia, mert értenem kell a másikat ahhoz, hogy én fel tudjam húzni az ő cipőjét, ahogy van ez a kanadai mondás. Az elmúlt 1-1,5 év a te életedben valóban egy ilyen, kiléptél abból, tehát eddig is segítő kommunikációs szakértőként dolgoztál, pszichológusként, számos közösség számára, akár közéleti összefüggéseket is keresve, az egyének életében tudtál tovább egyfajta olyan szolgálatot építeni, aminek megvolt a múltja, meg az alapja. Hogy látod, mi ebben a további küldetésed és motivációd, és ez az 1-1,5 év hogyan alakított át téged? Most azt mondtad, hogy abban a tükörben ezt az önfejlesztő munkát te is végzed, meg átalakulsz. Megint év végén beszélgetünk. Az emberben felmerül a kérdés, hogy meg tudsz-e néha állni, visszatekinteni, értékelni, hogy honnan, hova jutottam, vagy ez a folyamat, ami most zajlik, mert ezt látjuk, mióta tulajdonképpen a TikTok csatornádat elindítottad, utána jöttem én ilyen értelemben az életedbe, vagy jöttünk egymás életébe februártól, és megnyitotta azt a szelepet, hogy emberek sokaságának tudsz olyat mondani, amivel ők megteszik azt a bizonyos első lépést, amire mindenki vár, és néha topogetjeibe annak apropóján, hogy ezt megtegye. Ezt hogyan kódolod, és innen hogyan van tovább lépés benned? Mert hogy ez egy felelősség is mindannyiunk életében. Hát egy elképesztő felelősség. A gondolatod elejére csatlakoznék, a számadás. Nagyon furcsa dolog, mert az ember minden nap úgy kell, hogy lefeküdjön, hogy benne végigszalad a nap. Egyszer írtam erről egy esszét a kislányomnak, írok neki, aztán majd nagyon remélem, hogyha nagyobb lesz és olvassa. Úgy vagyok vele, hogy elgondolkodtam azon, hogy talán ha a gondolataimat leírom, az a megmaradt fényképek és videók mellé egy sokkal nagyobb muníció lesz majd, ha én nem leszek. Nekem azért az évben van 2 pillanat, amikor végig gondolom az életem mindig. Az egyik a karácsony. Tavaly 24-én csináltam egy videót egyébként a megbocsátásról. És arról az ember tényleg viccen kívül értékel. Tehát, hogy használjuk fel ezt az ünnepet egyébként. Ne csak arra, hogy letudjuk a dolgokat, és akkor pipa, és mennyire örül mindenki az ajándékoknak, hanem önmagunkkal kapcsolatban is. Meg kell ajándékoznunk önmagunkat azzal. Rátekintünk magunkra valójában. És én minden évben rátekintek magamra ilyenkor. És nem szilveszterkor, mert bocsánat, nekem semmi jelentősége nincs ennek az ünnepnek, mert egyébként eleink nagyon bölcsen a napi egyenlőség idején ünnepeltek, amiknek igen. Tényleg van nagyon komoly, ott van igen. A napforduló. Minden évben annak örültek a régi magyarok, hogy megértek egy évet. Nem annak, hogy majd jaj, de jól jön egy következő, és minden lépéssel közelebb vagyok ahhoz, hogy egyszer ne jöjjön egy következő. Nekem a karácsony egy fontos dolog, én ilyenkor végig gondolom mindenkivel a viszonyomat, aki nekem fontos, végig gondolom azt saját magammal elsősorban, és arra, hogy milyen éven volt. A második dátum az a gyermekem születésnapja. Ő május 20-án született. Nagyon sokszor, amikor elérkezik ez a pillanat, akkor rátekintek mindig, megpróbálom a hétköznapi apai szerepből kilépve úgy tekinteni a gyermekemre, mint a gyermekem, de egy önálló entitásra, és egy szemem előtt fejlődő emberre és nőre. Ez nagyon fontos dolog, tehát a lányos apukák, tehát mindenkit arra kérek, hogy azt a csodálatos dolgot, ahogy egy kislány nővé válik, azt az élmény ne engedje el. Az egy fantasztikus dolog. És egyébként az ember csomó mindent megért a nőkről is, ha figyeli a gyermeke nővé válását. És én mindig kívülről megpróbálok rátekinteni a gyermekemre, hogy eltelt egy év, és hova jutottam, és én ki tudok lenni az ő életében, és ő ki tud lenni az én életemben. És mi az, amiért nekem hálásnak kell lennem neki? És mi az, ami nagyon fontos, hogy a hétköznapi rohanásokon túl mi ad valódi értelmet az apaságomban és az ő jelenlétében az életemben. Ez minden pillanatban megélem. Nagyon szeretek emberekkel lenni, de az egyik legjobb társaság a lányom. Amikor együtt vagyunk, akkor az egy olyan diádikus érzés számomra, hogy nekem ilyen megérkezetté tett minden pillanat, amikor vele lehetek, és ezt ugyanígy érzem viszont. És ez egy fantasztikus élmény. Nekem ez a 2 dátum, mindig megkérdezte tőlem a kislányom, melyik a kedvenc ünnepem, és akkor mondtam neki, hogy a te születésnapod és a karácsony, ez a 2 ünnep, ami nekem releváns. Az enyémmel nem foglalkozom, mert valamikor elfelejtem, ez nekem olyan borzasztó tulajdonságom, hogy elfelejtem emberek születésnapját, névnapját. Egyszerűen ezek a mérföldkövek, ezek úgy
az én életemben sincs jelentősége. Hát még 250 000 embert Sándornak hívnak, vagy nem tudom, lehet nem tudom hány mennyit. Ennek nekem nem volt soha jelentősége, mindig örülök, ha valaki megköszönt mert ez egy gesztus a részéről, de engem ez nem nagyon érdekel. Tehát az a lényeg, hogy igen, én állandóan értékelek, állandóan számadok, állandóan figyelek. Nagyon sok esetben megpróbálok emberekben olyan értékeket is megtalálni, és megkeresni, amiket ők lehet, hogy nem is látnak önmagukba. És ugyanígy a negatívval is így vagyok. Volt nekem egy generációs beszélgetés sorozatom apamonta.hu címmel, amiből aztán színdarab lett, és tényleg egy nagyon izgalmas utazás volt számomra is 300 vendéggel, és bár ez nem specializáltan ez a típusú beszélgetés, mégis azt gondolom, hogy veled is játszanék egy olyan gondolatot itt a beszélgetésünk végén, hogy felsejlik neked bármi olyan történet, vagy mondat, vagy csak hangulat, amit édesapától vagy nagyapától hallottál, kaptál, és amiről azt érzed, hogy a mindennapok döntéseiben nagyon meghatározó. Ezek lehetnek olyanok, amiket már észrevétlenül adunk is tovább a gyerekünknek, és akár csak, hogy mindig elmeséljük, hogy ebben a helyzetben nekem azt mondta apukám, hogy, de ez lehet, mondom, akár csak egy mondat, ami meghatározó, vagy történet. Még hadd kutakodjam már akkor a történeteid világában. Rengeteg. Tehát most Gyöngyi, olyan kérdés, tehát nekem én a szeretett közegemmel fúzióban élek. Lehet, hogy ez kívülről nem látszik, de fúzióban. Minden pozitív történés a szeretett közegemben épít, minden negatív történésből komoly konzekvenciákat vonok le. A nagyszüleimnek a lényét hordozom. Nem konkrét történéseket, a lényüket. Tehát egyszerűen a hangulata, a habitusa, az a generáció, az a nyugalom, az a rendkívül higgadt túlélési stratégia, azok a történetek, amikhez nem tettek hozzá és nem vettek el. Amilyen transzparensen, van ez a filozófiai fogalom, hogy transzparens egzisztencia, aminek ugye az a lényege, hogy a gondolat, a szó és a tett, az teljes mértékben fedi egymást. A nagyszüleimnél én ezt láttam. A gondolat, a szó és a tett, az fedte egymást. Ez elképesztően ritka ma már. Elképesztően ritka. És az a helyzet, hogy igazából ez az, ami az emberben, amiből valamennyit ebben a világban vinnie kell. Nagyon köszönöm, Sanyi. Én köszönöm szépen. Köszönöm szépen, ez alkalommal is Beke Sándor volt a vendégem. Szerintem nagyon, nagyon érdekes volt ez a beszélgetés is. Akinek ez a beszélgetésünk is tetszett, azokat arra kérem, hogy iratkozzanak fel a Porkoláb Gyöngyi YouTube csatornára, és hát hallgassanak meg, kövessenek minket különböző online platformokon. Szeretettel várunk és kapcsolódunk mindenkihez, aki